Kezemben egy legendás kor kultikus tárgya BRG MK27, tehát fordítva, azaz így mutatom. Sokunk kedvenc magnója, már akinek teletál, mert nekünk ugyan nem, hiszen mint az látható, most megfordítom, 2050 forint volt. Milyen tulajdonságokat bírt ez a magnó, hogyha jól szólt, rosszul szólt, lehetett vinni, vállon hordani, milyen emlékeket tetszik őrizni erről a magnóról? Ilyen magnó volt legelőször, hát jó volt persze, akkor még nem voltak másmilyenek. Hát ez egy ilyen monstrum, lehet bele elemet rakni itt hátul, azt hiszem, hogy talán ilyen góliát elemekkel működött, amitől még nehezebb lett. Ilyen gumírozott gombok vannak rajta narancssárga színnel, és ilyen egyértelmű jelzéssel, hogy merre fele tekernek, merre mi történik. És miket tetszett rajta nagyobb részt hallgatni? Tehát mi volt a kedvence önnek akkor, amikor ilyen magnókból bömbölt a zene? Ez a sombon ilyen meg ilyesmi, abban meg hasonlóak. Ez a régi 100 éves. Mondom a lányomnak, kidobom, aztán ki ne dob már, de mondom, kidobom én. Régi BRG magnó, kazettás. Hát régen volt ilyen minden fiatalnak. Majdnem minden fiatalnak. Hát akkor önnek is volt? Hát volt. Hogyan lehetett ezt hallgatni? Mennyire lehetett bömböltetni? Lehetett bömböltetni is éppen, meg hát leraktuk, aztán bedugtuk a konnektorat, hogy másképp nem lehetett. Utcán is lehetett hallgatni. Milyen zenét hallgatott annó? Mit gondolna, mi volt a 70-es években? Az Árai, meg ezek hogy hívják, a Ákos Tepi, meg a Sárosi Kati, akkor az most arra kérlek, hogy hallgass meg végre, most arra kérlek, hogy ne szakíts félbe, most arra kérlek, hogy adj nekem sanszot, ha megszólítlak, ne fordítsd el az arcot. Természetesen, hogy rosszabb hangminőség volt, mint ami most a CD-k vannak, hogy ez így van helyesen végül is, hogy minőségibbeket adnak most már. A BRG logót még könnyű volt megfejteni, hisz a TV Bőrze című műsorból mindenki ismerte a BRG gyárat, de az mindörökre titok maradt, hogy mit jelent az IC Automatic felirat. Biztos, hogy még többet ér, mint egy mostani piaci akármi. Ön szerint miért? Már ugye a minősége, a hangja miatt? A régebbi dolgok mindig jobbak, mint az újak. Ön azt mondja, hogy ez a magnó a kezemben, ez jobban szól, mint egy CD játszó? De ez még biztos, hogy 20 év múlva is fog szólni, az újak azok nem. Most egy kicsit nem zavarjuk az mert telefonál, bocsánat. Tehát összegezem, az úr azt mondta, hogy ez a magnó sokkal jobban szól, mint egy mostanság kapható CD játszó. Hát nem tudom, tényleg. Kazettás magnó. Remek. Közel jutottunk a megoldáshoz, de milyen kazettás magnó? Biztos rádió is van benne. Nincs. Ugye ő az a generáció, aki már hozzá van szokva, hogy a kazettás magnóz jár rádió. Nem, ehhez nem ért. Tehát nyugodtan fog kézbe. Tehát... Ez a hangszóró itt a tetején, nem? Igen. Előttem egy úriember, akinek rögtön valami fogalom jutott eszébe erről a magnóról. Mi volt ez, amikor te 14 éves voltál? Hordozható diszkó. És ebben nyomták azokat a kazettákat, hogy így vittük magunkkal, és Muti, van még ilyen? Hát, sirály. Igen, ez volt az. Fejtsük meg, hogy milyen gyártmány lehet szerinted? NDK? Nem. Magyar? Igen. Ez tiltott is volt. Ez a magnó tiltott? Miért? Tehát az, hogy mentem vele, és üvöltött. És akkor Kovács őrmester úr azt mondta, hogy ez nem igazán kompetens. A régi BRG magnója volt, ennek egy előző kiadása, az még régebbi, mert én sajnos túl öreg vagyok ahhoz, hogy ne emlékeznék rá, az egy kék színű, lapos asztali volt, ez hordozható, ez a második variációja a BRG-nek. Az MK25-eshez képest komoly előrelépés, hisz az előre és hátracsévélő gombnál nem kellett folyamatosan a gombon tartani az ujjunkat. Tekert magától. Hangszínállítás nem létezett, a hangerőgomb a készülék oldalán található. Még a műsoros kazettáknál is berezonált, ha hangosan akartuk hallgatni.
mennyire volt annak idején luxus termék? 60-as években? Igazából nem, hanem sok ember nem tudta, hogy micsoda ez, tehát nem ismerte a praktikus oldalát, ezért azt lehet mondani, hogy nem volt túl drága, ha jól emlékszem, olyan 1100 forintba került a legelső kék asztali kiadás, elérhető volt nagyjából, akkoriban mondjuk az én mérnöki egy havi fizetésemnek a fele, 50%-ába azért belekerült. Az szerintem oldó alkatrész.